Sziasztok srácok, én nézem most Hunter, figyeljétek! Ott van, mi csak most a radioaktív advantást nézem, és mindjárt új event van, nem a radioaktív, hanem a másik. Mindjárt event, joinoljatok, elmondom a nevem, és egy szerverrel játszunk, de ha valaki elkezd lopni, a barátom szerverrel játszunk, azt kibannolom. Értitek? Úgyhogy joinoljatok, én is visszajoinol titeket. Ma joinoljatok. Halljátok, hogy tapsol, hát... Na, elmondom a nevem. Kis, vagy kis gyö, és és 7. Oké, srácok? Hát, oké.